Visszajöttem. Hát én ezt nagyon élvezem, ezt a TikTokot, szóval szerintem itt maradok. Úgyhogy megkérek mindenkit, akarjon most becsatlakozni, ugyanis el szeretném már átadni ezt a receptet, amivel készítem. Jószerével nálam mindig humorosan telnek a találkozók, szóval senki ne ijedjen meg, nem ittam semmiféle varázsszert, de varázsgombát sem ettem, hanem alapvetően egy humoros ember vagyok, és nagyon szeretem humorosan átadni az információkat. Azt szokták mondani a vendégeim, hogy azért jönnek hozzám, mert itt egy stand-up komédia van. Ugye arra készülhettek, hogy nem leszek soha sablonos. Úgyhogy nem tudom, az úr ki volt, így véletlenül megnyomtam a gombot. Na szóval, visszatérve, ugye, ami az első körben a legtöbb nézettséget kapta, az a fejbőr betegség, amit az elején mondtam, úgy hívnak, hogy Corynebacterium acnes, ami ezt a képletet előidézi. Mindenkinek van a fejbőrében fagyúmirigy. Annyi fagyúmirigy van benne, ahány hajtűsző. Ez nem lehet megváltoztatni. Akkor fog megváltozni, hogyha úgy beütöd a fejedet, hogy el is vágod, hegesen fog meggyógyulni, vagy olyan autoimmun betegséggel rendelkezel, ami után, hogyha meggyógyul az a képlet, akkor heg marad a helyén, ott bizony a szőrtűszők kipusztulnak. Viszi magával a fagyúmirigyeket is. Eleve a fejbőr különböző területein más-más a hőmérséklet, más-más periódusban fog termelődni az a bizonyos zsír, ami a fagyúmirigyből oda szépen kilötykölődik a fejbőröd felszínére. Nagyon fontos. A fagyúmirigy, amit termel, az a hajszálé és a fejbőrödé. Nem a samponé, nem akármilyen más vegyszeré, nem a hajfestéké és egyéb mindenféle ilyen fordászati beavatkozásé. Jó? Tehát természetes üzemmódban a bőrt és a hajszát szolgálja védeni. Nem feltétlenül kell megijedni attól, hogyha valakinek túlzsírosodik a fejbőre. Az egy jel. Nem feltétlenül kell megijedni attól, hogyha valakinek nem termel annyi zsírt, és nem lesz olyan rugalmas a fejbőre, tehát kifejezetten száraz lesz a haja, és oda elmész dolgozni, és akkor lesöprögetik a válladról a kis darabkákat, már az annyira nem gusztik. Szóval nem kell megijedni ezektől a szélsőségektől, nem kell rohanni azonnal megvenni a sampont, és nekiállni, gyapálni, és azt mondani, hogy fú, mosom minden nap, mert nem nézek ki jól, csapzottan nézek ki, eleve van szaga annak a bizonyos zsírnak, pláne, hogyha már több napja is ott úszik benne a hajad. Ugye mondtam a másik végletet, tehát nem kell agyonolajozni, agyon zsírozni, mindennel kenegetni azt a fejbőrt, hogy végre már elérjük azt a rugalmas állapotot, ne vakorozzunk, ne repedjen be, és ne legyen száraz tőle a hajunk. Van olyan, hogy középúton szétesett minőségű fejbőr. Ezt úgy kell érteni, hogy felszaporodnak a baktériumok, megváltozik a pH-ja a fejbőrnek, ami egyébként 6,8 kell, hogy legyen, tehát a savas irányba kell gondolkodni róla, hanem azt is figyelembe kell venni, hogy milyen a környezeti hatás. Tehát a fejbőröd nem feltétlenül azért csinálja ezt, mert ő úgy gondolja, hogy neki ez most így jó, mert ráér, hanem azért, mert olyan külső hatások érnek, amire ő így fog reagálni. És a hajanalitikusnak az a dolga a legelső körben, hogy megvizsgálja, hogy téged kívülről milyen hatások érnek, ami miatt neked a skalpod éppen abban az állapotban van. A másik pedig megnézni, hogy mit használsz annak érdekében, hogy ez eltűnjön, mit használsz jól, mit használsz nagyon jól, és utána hozzáteszük azt, hogy mit választottál, ami nem feltétlenül szolgálja az eredményt. Tehát nekem nem az a dolgom, hogy téged megdorgáljalak, leszedjelek a lábadról, szétcincáljalak,
azért, mert véletlenül valamit rosszul választottál a te hajápolásodhoz. A másik oldalról meg nem az a dolgom, hogy most ócsároljam azt a céget, aki legyártotta azt a terméket, amit te használsz, és nem hozza azt az eredményt. Pláne nem azt az embert, aki úgy hívnak, hogy bőrgyógyász, tehát nem fogom felülbírálni az ő munkásságát, ha éppenséggel ő javasolta, amit most éppen használsz, és ott van a fürdőszoba polcodon. Arra sem vagyok felhatalmazva, hogy rákényszerítselek arra, hogy az én munkásságomat kövesd. Tehát én olyan javaslatokat adok, olyan iránymutatást fogok neked adni, amiből te meg tudod magadnak, úgy ki tudod következtetni, hogy éppenséggel honnan indultál el, hol lehetett az a defekt, ami miatt így néz ki a hajad, a fejbőröd, az arcbőröd, a testbőröd, meg úgy magad, és hol lehet azt elkapni ahhoz, hogy minél előbb létrejön az az eredmény, amit szeretnél elérni. És azt is be tudjuk lőni célnak. Tehát a hajanalitikus azt tud csinálni olyan teszteket, ami visszaigazolódik neked, hogy hogyan működsz te saját magadnak. Hogy a bőröd egyáltalán mit képes befogadni, mennyire szennyezett. Itt jön a képbe az, hogy nekem milyen jogom van beleavatkozni abba, hogy a szennyeződés, vagy annak jó dolognak kell lennie, akkor is, hogyha neked kellemetlen. Iszonyatosan sok, nagyon sok feladat van így a hajanalitikus munkájában, és én mindig szeretem ezt így átszűrni, leegyszerűsíteni, érthetővé tenni, fölszabdalni, tehát azért is találkozom emberekkel többször, mert tudom, hogy már itt is olyan sok információ hangzott, hogy ebből szerintem 1%-a, hogyha megmarad. Tehát azt a fejből problémát, amit, hogyha visszanéztem, 154 000-szer kattintottak rá, otthon el tudod kezdeni rendbe tenni. Nem azt mondom, hogy végleg, mert ugye azt látni kell, hogy milyen stádiumban van. Most megígérem, ha ezt végigcsinálod, mert azt szokták mondani, hogy nem ígérek semmit, de megteszek mindent. Na most ezt megígérem, mert ezt már több mint 680 ember használja. Tehát nem csak az, hogy kipróbálta, hanem használja otthon, mert nagyon sok ember nem jut el hozzám, kvázi van olyan, hogy igen, tehát elcsúszunk egymás mellett, hogy nem tudja megfizetni per pillanat az én munkásságomat, ezzel is minden rendben van. Van olyan, aki nem Magyarországon van, nem tudok vele találkozni, van olyan, aki mozgásában korlátozott, ő is meg tudja csinálni. Úgyhogy én most szeretném akkor úgy megmutatni, és aztán az én kis bejelentkezésemet majd le is zárni ezzel a procedúrával, hogy úgy gondoltam, hogy ha most szombaton este ezt elmondom, azért te vasárnap reggel, vasárnap este el tudod végezni ezt magadon, és én nagyon szeretném, hogyha megosztanád velem, akár WhatsAppon, akár e-mailben, lőjél magadról egy selfie-t, hogy milyen volt, vagy meg is kérhetsz valakit, hogy fényképezze le a hajadat különböző helyeken, meg a fejbőrödet, és amikor készen vagy, akkor csináltok még egy fotót, és látni fogod, zongorázni lehet a különbséget. Ezt speciál saját magamon teszteltem, potom 20 évvel ezelőtt, amikor abba hagytam a fodrászatot. Aztán bevezettem a vendégkörömben is. Ez volt az első eszközöm, amivel ki tudtam mindenkit billenteni a fejvakarásból, a körmöm alól kipöcögtetem. Sebesre, véresre vakarják magukat az emberek. El tudod képzelni, mikkel találkozom én. No, én nem hoztam ide vízforralót, hanem itt van a termosz, amire feltétlenül szükséged van, és először meg kell tenned önmagadért forralsz vizet. Aztán szükséged lesz egy ilyen kis készségre, ez az én kedvenc jénai bögrém, ebbe öntesz forró vizet. Nem, mintha nem tudnám elképzelni, nem tudod megcsinálni, csak ez így jobban megmarad. Szóval öntesz bele forró vizet, most csak ilyen satsz per kb.
Szükséged lesz jó minőségű olívaolajra, nem reklámhelye, gyorsan forgatom. Ki is mértem. Ezt úgy kell elképzelned, hogy felosztod a fejedet, így 4 részre, tehát 4 evőkanál olívaolajat teszel egy pohárba, és ezt fogod, és ide szépen beleteszed, megmelegedni. Tehát ezt fogod, és félreteszed. A következő dolog, teljesen mindegy, hogy milyen a hajhosszad, vagy van hajad, vagy nincsen, ezzel most nem foglalkozunk, most csak bőrrel foglalkozunk. Föl kell masszírozni, jó? Tehát kell csinálnod egy 2-3 perces fejbőr masszást. Ezzel jelzed a kobakodnak, hogy föl kell készülnie arra, hogy vele fogsz foglalkozni. És most tanítok egy kéztartást. Ezzel a kéztartással és ezt a kéztartást megtartva érdemes a fejbőrödet úgymond mosni, kezelni. Miért? Mert hogyha így csinálod, meg így csinálod, akkor kócolod magad, a hajszálnak a külső pikkelyeit, azokat koptatod, a sampon és a fejmosás az a fejbőrnek szól. A haj az majd csak a habból fog kapni, és kap egy úgynevezett hajfürdőt, és az neki bőven elég ahhoz, hogy megtisztuljon. Tehát éppen ezért érdemes, akinek hosszú haja van, például én is azt szoktam csinálni, fölteszem a fejem tetejére, és a hajammal masszírozom meg, úgymond kiegyenlítem a töltéseket a fejbőrömmel. És ezt így szépen ezzel a kéztartással kell masszírozni. Hát így is látjátok, hogy ez tényleg az én hajam. Tehát így fölmasszírozod, ez egy 2-3 perces folyamat, tehát konkrétan kiegyenlíted a hajszálkasztának és a fejbőrnek a töltését, mert így azt a zsírt, amit már termelt, így rá tudod húzni a hajszáladra, védeni fogja, és sokkal rugalmasabb lesz majd a hajmosás végén. Konkrétan meg tudsz spórolni akár a balzsamot is. Én most nem látom, hogy ki van itt, akinek szőke a haja, vagy festve van, belerolva van, teljesen mindegy. Ugyanígy kell kezdeni ezt a procedúrát. Addig ez az olaj megmelegedett. Beleteszed az ujjad, és ha érzed, hogy nem érzed, tehát konkrétan testhőmérsékletű, nagyon finom, fogod, és rábát, most ezt nem fogom meccsen, ráborítod a fejedre, és bemasszírozod. Akinek hosszú haja van, az húzza rá a hajára, fésülje rá a hajára. Az olívaolajnak 10 percig kell fönnmaradni. Akinek nincs ideje, 5 percnél kevesebb ideig azért ne hagyja fenn, jó? Tehát pontosabban jó lenne, hogyha 5 és 10 perc között, most már azért nem akarok elakadni a saját szavaimban. Tehát az a lényeg, hogy 5-10 percig legyen fönn. A bőr felszívó képessége hivatalosan 20 perc. Az olaj az nem tud teljesen beszívódni, ennek bőven elég az 5, maximum 10 perc. Következő lépésen meg fogsz lepődni, hogy minek kell lenni a kezednél. Só. Ez egyszerű konyhasó. Nekem teljesen mindegy, hogy Himalája só, vagy jódozott só, vagy nem jódozott só. Teljesen mindegy. Fogod a sótartót, azzal beszólod a fejedet, mint hogyha egy szelet zsíros kenyeret szeretnél megsózni, vagy a tányérlevesedbe szeretnél vele rakni sót. Tehát pont annyit, és a kezeddel is meg tudod sózni. Tehát az a lényeg, hogy a fejbőrödet sózd meg, és akkor bevonulsz a fürdőszobába, és a kád fölött, vagy a mosdó fölött nagyon finom, ugyanezzel a kéztartással, masszírozó mozdulatokkal végigmész a buksidon. Ezt már nem húzod rá a hajadra, ezt már nem fésülöd rá a hajadra. És amikor már érzed, hogy mindenhova jutott ebből a sóból, következő lépés, nem a reklámhelye, fordítva olvasod, igen, mert selfie módban vagyok, de ezt úgy hívják, hogy baba sampon. Mégpedig olyan baba sampont válasszál, ami a lehető legdelikáltabb. Nem kell, hogy iszonyat drága legyen.
Különböző drogériákban is van, sőt, olyan is van, aminek még flakonja sincs, tehát utántöltős kiszerelésben van. Fogod, és úgy, ahogy van, semmi víz, semmi zuhany, fogod a babasampont, és csíkokban följuttatod a fejbőrödre, le a tarkódra. Nagyon fontos a tarkó, mert ott gyűlik össze a zsír. Tehát ott az emberek nagyon sokszor nem is mossák ki rendesen a fejbőrükből a mosóanyagot. Szóval mindenhova fölteszed. Olívaolaj, só, sampon, még nem érte víz. Miért fontos ez? Az olajat a sóval tudod úgy összegyurmázni, hogy a sampon utána nem tudja kiszárítani a hajadat, a fejbőrödet, de nem is marad olajos. Tehát a só fog segíteni. Miért? Minden egyes sampon túlsóznak. Azért lesz ilyen marha nagy samponhab a fejeden, amikor mosod, és a legtöbbször, amit látok, az ember fogja és belenyomja a kezébe annyit, amennyit nem szégyel. Semmi értelme, csak csúszkál a fejeden. Szennyezed a vizet, és mellette meg kiszárítja a fejbőrödet, meg a hajadat. Utána meg nem győzöl balzsamozni. Egyszerűbb, hogyha olívaolaj, só, babasampon, bemész a zuhany alá, fölhabosítod egy kis vízzel, leöblíted, és utána meg lehet még egyszer mosni. És amikor megmostad a hajadat, a fejedet, a fejbőrödet, betekered törölközőbe. Mégpedig annyi ideig, most jön a következő dolog. Jó, ha van otthon egy kis présflakonod, de ha nincsen otthon, semmi gond, van egy porrad, és egy isteni félbevágott citrom. Nagyon, nagyon finom. Szóval kifacsarod a levét, egy fél citrommal kifacsarod a levét, fogod a flakon, teszel bele forró vizet, és beleöntöd a citromlevét. Nem baj az, hogyha vannak benne kicsi darabkák, fogod, és amikor levetted a törölközőt a fejedről, a vizes, citromos lével befújod. Még mindig arról a képletről beszélek, amit, hogyha megnézel majd a profilomon, mint több mint 150 000-szer kattintottak rá, ez a Corina Acnész, amit most szépen kikezelünk. Amikor bemasszíroztad ezt a citromos vizet a fejbőrödbe, ráfújhatod a hajadra, hogyha olyan hosszú, én nem használok balzsamot, ráfújod a hajadra, bemasszírozod, és egy 2-3 perc múlva elkészítheted a frizurádat, vagy aki éppenséggel urak, ti is csináljátok, nem rendelkezik most per pillanat még annyi haja, akkor nyugodtan hagyja megszáradni saját magától. Ez a kis nyavajás kórokozó, ez egy olyan baktérium, ami a fagyúmirigynek a szájadékában a csücsükel, és szabályozza a fagyú kibehaladását, tehát hogy mekkora mennyiségű legyen. De abban a pillanatban, amikor megváltozik a bőrödnek a pH-ja, vagy nem olyan minőségű tisztálkodó szereket használsz, teszem azt, egy férfi megmossa a tusfürdővel a fej. Inkább samponnal fürödjetek, fiúk, jó? Léci. Annak is lehet csinálni egyébként tök jó tusfürdő illatát, vagy illatot, tehát azért. Jó. Majd erről is fogunk beszélni. Szóval, ez a kis kórokozó, ez, hogyha elkezd szaporodni, akkor így bemegy így a tüsző mélyére, és mivel a hajszál gyökere is képes felszívni a zsírt, ezért bemegy magába a hajhagymába is, és ott is elkezdi ezt a zsírt enni. És egy idő után annyira földagad maga a hajszál gyökere, hogy ki fog csúszni idő előtt a hajszál, és ez a baktérium foltos kopaszodást is okoz. Az nem olyan foltos kopaszodás, amikor teljesen kihullik a haj, körülhatárolható kerekfoltokban, hanem szó szerint foltos jellegű ritkulásokat okoz.
Én bízom abban, hogy tudtam egy kis ízelítőt adni az én munkásságomból, amit tanítok úgymond így videócseteken is, meg élőben is, itt az én kis műhelyemben, mert én itt home office-ban dolgozom, és nagyon szeretném, hogyha egy kicsit interaktívabb lenne. Tehát én is még tanulom itt a TikTok használatát, és hogyha van kérdésetek, akkor hétfőtől péntekig 9:30-tól 10 óra 30-ig, vagy este felé, tehát én 18 órától 20:30-ig föl tudtok hívni, akkor elérhető vagyok, és tudunk egyeztetni időpontot, hogy egy videócsetben vagy élőben tudjunk találkozni. Még nincsen YouTube csatornám, igyekszem azt is felállítani. A munkásságom legnagyobb java az más csatornákon van, azokat is kiposztoltam, tehát utol lehet érni. Vannak olyan bejegyzéseim ezeken, amit évekre visszamenőleg is úgymond ingyenes recepteket tartalmaznak. Hogyha van időd és kedved, akkor nézzél utána, és én is igyekszem egyre profibban művelni itt a TikTokon a tevékenységemet. Rengeteget tanulok egyébként. Nagyon kevés szabad időm van, de azt rászánom, hogy egyáltalán a tartalomgyártás, és hogy nézzenek ki ezek a kis posztok. Úgyhogy bocsássátok meg, hogyha egy kicsit ne úgy néz ki, mint amit úgy elvártatok, de igyekszem tényleg úgy átadni az infókat, hogy mindenkinek hasznos legyen. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy rám áldoztad az idődet, köszönöm a bizalmadat, és hogyha kérdésed van, akkor keressél bátran. Úgyhogy további szép estét, és ismétlésképpen forró víz, a pohárba olívaolaj a forró vízbe, ez rákerül a hajadra, ezt majd utána megsózod, és babasamponnal fogsz hajat mosni, és amikor leszetted a törölközőt a fejedről, akkor forró víz a kis üvegbe, és abba egy fél citromleve. Úgyhogy kívánok jó alkotást hozzá, és legyetek szívesek, légy szíves, mutasd meg nekem, hogy sikerült, mert a szívemet beleadom. Köszönöm szépen, és sziasztok!